A kapus alapállása enyhén hajlított térdekkel, súlypont a talp előső részén annyira, hogy a sarok éppen megemelkedik a talajról. Kar készenléti helyzetben a test előtt, mellett helyezkedik el. A labdafogás szempontjából két típust különböztetünk meg. Az egyik a kosár, a másik az ölelőfogás. A kosárfogás esetében az ujjtövek szorításában az ujjak tágan ráborulnak a labdára. A kapus nyitott tenyérrel várja a labdát, a beérkezést követően az ujjak ráfognak, továbbá a hüvelykúj tövével zárjon rá a labdára. Az ölelőfogás esetében az alkal előről, oldalról zárja a mellkashoz a labdát, abban a távolságban, hogy közötte ne tudjon kicsúszni a labda. Földre pattintott labdafogása kosárfogással. Ebben az esetben úgy pattintjuk le a labdát a talajra, hogy felüljön az ujjtövek és az ujjak szorításába a kosárfogás jellegének megfelelően. Feldobott labda elkapása kosárfogással. A kart fej fölé tartva a tenyerekkel képzeletbeli háromszöget képezve alakítunk ki felületet a labdának. Fontos, hogy a labda ne menjen a fej fölé, és a labdát szemmel követni kell. A feldobott labda elkapása először kosárfogással, majd annak testhez történő bevezetésével lezárása ölelőfogással történik. Nyitott tágujjakkal az alkar előről, oldalról borul rá a labdára, és rögzíti a mellkashoz a labdát. A kapus egyből ölelőfogást is alkalmazhat abban az esetben, ha nincs körülötte ellenfél. Egyébként az ütközés veszély miatt először kosárfogást, majd azt követően ölelőfogást alkalmazhatja. Mivel sok esetben a kapusnak nincs arra ideje, hogy a labda közvetlenül a kezébe landoljon, a labdát támadnia kell a levegőben, hogy minél gyorsabban birtokba vegye. Ezáltal egylábas felugrással törekszik a labdának minél hamarabbi megszerzésére. Az ugrás során fontos szempont a kiemelt láb használata, amely segíti a lendületszerzést, kontrollálja a kapust a levegőben és védi az esetleges ütközésektől. A leérkezés ideális esetben páros lábra történik. Abban az esetben, ha a levegőben kontaktus alakul ki, előfordulhat, hogy egy lábra kényszerül érkezni a kapus. A kapusra jellemző dobásformák egyike a kétkezes mellső átadás, melyet a kapus alapállásban kart előre tartva kosárfogással fog meg, majd rögzíti a testhez ölelőfogással. Labdaátadás a kapusok dobásformáira jellemző egykeres oldalsó vetéssel, mely során a labdafogás az alapállásban kosárfogással történik, majd ölelőfogással rögzíti a labdát a kapus a testéhez. Az egykezes hajító mozdulatok közé tartozik a horogdobás, mely esetben a csukló és a tenyér horogszerűen fog rá a labdára a dobó mozdulat során, melynek elkapása alapállásban kosár, majd ölelőfogással történik. Itt is fontos, hogy a kapusok esetében mindkét kézzel gyakoroltassuk a dobó mozdulatot. Lehetőség szerint minél jobban a fül mellett fejhez közel haladjon el a kar, valamint a nagyobb erőközlés érdekében beledőlve a törzset utána kísérve végezze a kapus a dobó mozdulatot. A labda nem csak levegőben, hanem talajon is érkezhet. A talajon érkező labdák fogása a kapusokra jellemző speciális rézsutos féltérdelés helyzetében történik. A féltérdes labda felvétel esetén a lábszár oldalra történő kifordításával minél nagyobb felületet igyekszik zárni a kapus a labda irányából a kapu felé.
A két láb között akkora távolságot képez, hogy ott a labda minél kisebb eséllyel tudjon áthaladni. A kapus a sarokhoz közelítse a térdét, hogyha kézből kiesik a labda, még a láb ott legyen. Ugyanez pattogó labda esetében is megtörténik. Ebben az esetben még hangsúlyosabb, hogy fölé kell borítani a labdának a törzset, ebben az esetben nem pattan ki a mezőnybe, mint az egyenes törzsnél. A fogásnál gödröt képez a mellkassal, a vállak előre jönnek, zárt könyökkel az alkar párhuzamos. A talajjal való ismerkedés első lépése az ülésből történő ledőlés oldalra, mely során a test, labda és a talaj kapcsolatát alakítjuk ki. A kapus az oldalán végigdőlve fogja meg a labdát kosárfogás jelleggel, mely esetben fontos hangsúlyozni, hogy nem csak hátulról, hanem rézsút, felülről, oldalról is ráfog a kapus a labdára a minél biztosabb labda rögzítés érdekében. Más szóval, 3 ponton akarjuk rögzíteni a labdát. Egyszer mögötte, másodszor ráfog a labdára felülről és nyomja a talajra, így a harmadik pont a talaj lesz. Fontos továbbá a folyamatos szemkontroll a labdán a magabiztos labdafogáshoz. Itt is, mint minden esetben, fontos a kétoldalúságra törekvés, tehát mindkét oldalra igyekezzünk gyakoroltatni a kapuspalántákkal. Következő fokozatban a legördülés következik, mely már egy magasabb súlyponti helyzetből történik. Továbbra is fontos, hogy a kapus az oldalán gördülve kerüljön kontaktusba a talajjal, ezáltal tompítva, csökkentve az erőhatást. A könyök nem támaszkodik le a talajra, hanem a comb, csípő és a test oldalsó fele gördül végig a talajon. Kulcspont, hogy támadja a kezével a labdát, így a szemkontroll is megvalósul. Fontos a láb technikája, lendítése a levegőben, hiszen ez segítségül szolgál gyors súlypontsüllyesztés, illetve test minél gyorsabb levitelében a talajra. Továbbá stabilizálja a kapust a talajon. Hogy a korábbiakban, így ebben az esetben is fontos a ledőlések és a legördülések esetében, hogy ne csak oldalra, hanem előre oldalra történjen a védő mozdulat. Ennek következő lépcsőfoka a féltérdelésből történő előre oldalra való legördülés, mely esetben a kapus ráteszi a testsúlyt az előső lábra. Mindezeket követően fokozatosan, egyre magasabbról gyakoroltatva már állásból történik a legördülés rézsút előre oldalra. A test fokozatosan kerül kontaktusba a talajjal a lábszár, comb, csípő és a test oldalsó részén keresztül a labdafogásig. A kiemelt láb továbbra is segíti a gyors súlypontsüllyesztést, a test minél gyorsabban történő levitelét a talajra, továbbá a test rögzítését, stabilizálását a talajon. A kapus a sarkát a fenekéhez rántja, és a lábszárával már tudja feltolni magát, amiből a másik irányba tud elindulni. Fontos, hogy a test a lövés irányából nem fordulhat ki, hátra nem dőlhet a kapus. A kapus helyezkedését, mozgását megkülönböztetjük a pálya különböző területein. Jelen esetben a kapus mozgása a gólvonalon alapszinten oldalazó, keresztlépés vagy szökkenő lépéssel történik. A nagyobb távolságok esetén keresztlépéssel, a kisebb, rövidebb távolságok esetén oldalazó vagy szökkenővel szokás pozíciót módosítani. A kapus helyezkedését gyakoroltatva a labdajáratást akár kézzel, akár lábbal végezhetjük,
Mindeközben a kapus folyamatosan az adott rövid oldalra helyezkedve törekszik a megfelelő szög zárására. Úgymond a szögfelezőn kell állnia. Ha szögből jön a lövés, akkor a két kapufa között a szögfelezőn kell pozíciót fognia a lövés előtt a labda hárításához. Mindezeket szintén igyekszünk játékos formában gyakoroltatni a jó hangulat és a motiváció fenntartása érdekében.